Múlt héten a vízdognál jártunk Redivel. Enikőt én már gyerekkora óta ismerem, szibériai huskyjával lelkesen és elkötelezetten járt a kutyakiállításokat, és nagyon szép eredményeket ért el Buckyval. Közben eltelt nagyjából 20 év, és lám-lám, mostanra mind a ketten a szenvedélyünknek élünk, és hivatásszerűen a kutyákkal foglalkozunk. Redike már elmúlt 10 évet, és sajnos 3 éve egy szerencsétlen ugrás következtében elszakadt az egyik hátsó lábán a keresztszalagja. Ez nem volt még elég probléma, sajnos 2 hónapig félrediagnosztizálták és félrekezelték, úgyhogy mire egy harmadik specialista megállapította, hogy mi a baj, és a műtétre sor került, addigra már nem voltak annyira jók a körülmények. Redi azóta is sántít, és beszűkült a mozgása. Úgyhogy emiatt kerestük fel Enikőt, aki azóta igazi szakértővé képezte magát a kutyafizioterápia területén. Egy alapos állapotfelmérés során Enikő megvizsgálta Redi mozgását, izomzatát, ízületeinek állapotát. Ezek alapján javaslatot tett, hogy mire kellene fókuszálnunk a kezelés során. Alaposan meg is tornáztatta Redit, aki a vonzó, nagyértékű jutalomfalatoknak hála nagyon együttműködő volt. Közben azt is megbeszéltük, hogy mely gyakorlatok mire jók, és hogy melyek azok a gyakorlatok, amelyeket otthon is el tudunk rendszeresen végezni. A találkozó lezárásaként Redi kapott egy nagyon hasznos fascia masszást. A fascia egy 3-dimenziós kollagént tartalmazó laza és sűrű, rostos kötőszöveti hálózat, amelyik behálózza az egész testünket. A fascia eredetileg egy könnyen csúszó szövet, ám ha elveszti a rugalmasságát és letapad, akkor az olyan következményekkel járhat, mint például a krónikus fájdalom, izomfeszülés, csökkent mozgástartomány. Én is beleestem abba a hibába, hogy Redike sántításának az a következménye, hogy kevesebbet mozog és korlátozott a mozgása. Úgy jöttünk el Redivel Enikőtől, hogy bár ő nagyon elfáradt a koncentrációban meg a tornában, de a mozgása sokkal szabadabb és könnyedebb lett. Kaptunk házi feladatot is, és azt hiszem, hogy ez a napi 15 perc kis tornázás bele kell, hogy férjen heti 3 alkalommal, bármennyire elfoglaltak is vagyunk. Nagyon ajánlom nektek a vízdog szolgáltatásait, nem csak mozgásszervi problémák, ortopédiai betegségek esetén, hanem akár már kölyökkortól kezdve érdemes úgy felépíteni a kutyákkal való foglalkozást, hogy a lehető legboldogabb, legegészségesebb és leghosszabb életet élhessék meg. Enikőt pedig szívből ajánlom, mivel nagy szakértelemmel, tudással és nagy szeretettel foglalkozik minden kutyával.